Ricsit a hátam mögött, majd gyere ide. Na hát, hello Norbi, visszatértünk megint. És most derül ki, hogy mit kaptál. Először az derül ki, hogy mit nem kaptál. Hogy mit nem kaptál, igen, ez az egyik. Kezdem a 3-assal. Oké. Nem tudjuk el, a fal végünk van. Bocsi, ha nagyon jól vakizunk néz és a ki. falat nem tudjuk eltépni, de rajta vagyunk. Ez Viszitek lett a volna falat a is? 3-as. 3-as. Fáj, csak ide félreteszem. Csak oda félre nyugodtan. Azért az is. Most már kíváncsi vagyok, hogy mi volt. Most már nagyon kíváncsi Most már vagy, nagyon. mi? Ricsi, akkor lépjünk. Jaj. 1, 2, 3. Azt a mindenit. És így van az ajándék. Amit mi már látunk, de te még mindig Nem nem látod. nem látod, de mi látjuk, igen, nyugodtan fordulj, Norbi. Ma mindenki megnézte. Azt... De nézzük alaposan, mert voltak kérdéseim tetoválás közben, amit nem voltak kitalálva, de bele lett építve. Hogy mi az a 4 dolog, amire kérdeztem és válaszoltál. A lányok nevei megvannak, Igen, a születési idejük megvan. így van. Úristen, mi volt még? Ennyi. De hát 2 lány, 2 születési dátum. Nagyon komoly. És ugye azt mondtam, hogy mutatja az utat. A T-bolyodott iránytű. Ja. Nem látszik, mert nincs szőr a lábamon, de libabőrös. Nagyon komoly. Hát, boldog karácsonyt. Igen. Igen, még azért analizálja. Nem, én szerintem tehát fölhúzom a nyakamat a lábamba és úgy alszom ma. Hát ezt már nézheted, és akkor innen integessél a lánykáknak, hogy ne hiányolják. Apa Igen. már innentől kezdve Igen, hord megkaptam, titeket hogy is. nem integettem vissza az előbb. Hello! Puszi a 2 kislánynak. És csináljátok a rockzenekart, mert apa mondta, hogy akarjátok. Az jó. Aha. Nem mondod. Nagyon jól néz. Nagyon. Várjál, visszahasalok. Luca, Noémi, 2009-2011. Aha, ott van. És apa a T-bolyodott iránytű. Igen. Hát szia mindenkinek! Ez volt a fal 1. Igen. Sziasztok!